Elismerték a vármegyei nemzetiségek jeles képviselőit, két Sopronyban tartották a díszünnepséget. Lezárult az adventi adománygyűjtés, átadták a csomagokat a Békés Csabai Családsegítő és Gyermekjóléti Központnak. Koncerttel ünnepeltek, 40 éves a Lencsési Nyugdíjas Klub. Jó estét kívánok! Önök a 7.tv híradóját látják. A Nemzetiségek Napja alkalmából díszünnepséget tartott Békés Vármegye önkormányzata és a két Sopronyi önkormányzat kedden. Az eseményen elismeréseket adtak át a Békés Vármegyei nemzetiségek jeles képviselőinek. A két Sopronyi művelődési házban tartott rendezvényen Völgyi Sándor, a község polgármestere köszöntötte a megjelenteket. Ezt követően Békés Vármegye önkormányzatának elnöke beszédében elmondta, hogy a vármegyében a magyar mellett hat nemzetiség él együtt évszázadok óta békességben. Bármerre megyünk egyébként a megyében, általában olyan településeken találhatjuk magunkat, amelyeket egy-egy nemzetiség fémjelez. Most két Sopronyban vagyunk, ahol a lakosságnak egy meghatározó része vallja magát most is szlováknak, és évről évre más és más településen, más és más nemzetiségeket látogatunk meg ezzel az ünnepséggel. Soltész Miklós, a miniszterelnökség egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkára arról beszélt, hogy a Békés Vármegye 41 településén működő több mint 50 nemzetiségi önkormányzat összesen mintegy 6,2 milliárd forint támogatást kapott az elmúlt évben. Nem csak a működésük valósul meg, nem csak a mindennapjaiknak az élete kap segítséget, hanem kulturális tevékenységük, iskola és óvoda fenntartásuk, egyházi tevékenységük, és minden mellett meg rengeteg beruházás is megvalósult, ami megint csak ezt a sok-sok települést, több mint 40 települést szolgál és segít. Az eseményen kiosztották a Békés Vármegye önkormányzata által alapított kitüntetéseket. 2023-ban a roma nemzetiség kitüntetettje Zsigmond Károly a Dobozi Általános Iskola igazgatója lett. Én a szüleimtől megtanultam, hogy a tudás az, ami felemel. Ennek megfelelően 32 éve, mint pedagógus, 15 éve, mint igazgató, egyengetem a roma és nem roma tanulóknak a útját, de ez vezérelt a több évtizedes sportvezetői tevékenységem során, vagy a zenei életben, vagy a közéletben. A kitüntetésekkel azok munkáját ismerték el, akik idén a saját nemzetiségük kultúrájának, nyelvének megőrzése és továbbadása érdekében kiemelkedő teljesítményt nyújtottak. Az önkormányzat hagyományos adventi jótékonysági koncertjén idén a színészi pályafutását Békés Csabán kezdő Gubik Petra lépett fel. A kezdeményezés részeként a segíteni vágyók ezúttal a Vakok és Gyengénlátók Békés Megyei Egyesületét támogathatták. Szarvas Péter polgármester az összegyűlt összeget hétfőn délelőtt adta át a szervezet elnökének. Gubik Petra december 7-én adott koncertet a belvárosi katolikus templomban. Az önkormányzat az idei évben a Vakok és Gyengénlátók Békés Megyei Egyesületét támogatta. A szervezet elnöke elmondta, hogy az összegből egy jubileumi gálát szerveznek majd, amelyre Érdi Tamás látássérült zongora művészt szeretnék meghívni. Ádász István megjegyezte, nagy örömmel tölti el az emberek segítőkészsége. Nagyon örülünk neki, hogy ilyen rekordösszeget ért el ez a Gubik Petra által fényjegyzett jótékonysági est, és nagyon-nagyon örülünk, hogy tényleg egyre többen szívügyüknek tekintik a látássérült embereknek az életét, és a segítségét az, hogy könnyebben tudjanak boldogulni az életben. A polgármesteri szalomban tartott eseményen Szarvas Péter az ünnepi gondolatokat követően az adományozás fontosságára hívta fel a figyelmet.
Nagy örömünkre soha nem látott mértékű összeg gyűlt össze az adományozók nagy lelkűsége jóvoltából. 1.012.800 forintot adományoztak a jószívűek az Egyesület számára. Mint megtudtuk, nagyon fontos célja van az Egyesületnek 2024-ben, úgyhogy nagyon jól jött nekik ez a komoly összeg. A polgármester az esemény zárásaként hivatalosan is átadta Ádász Istvánnak a támogatást jelképező plakettet. Idén is közös adventi adománygyűjtést hirdetett a Békés Csabai Turisztikai Egyesület, a Körös Vidék Alapítvány, a Békés Csabai Média Centrum, a Csaba Gyöngye Kulturális Központ és a Békés Csabai Városfejlesztési Nonprofit Kft. Az öt szervezet, illetve intézmény december 1-e és 15-e között várta a felajánlásokat a Békés Csabai Családsegítő és Gyermekjóléti Központ ellátottjai számára. Hétfőn délután a Békés Csabai Városfejlesztési Kft. Ügyvezető helyettese, a Békés Csabai Média Centrum ügyvezetője, valamint a Körös Vidék Alapítvány elnöke vitte el az összegyűjtött tartós élelmiszert és játékokat a Családsegítő Fővenyes utcai épületébe. Nagyon fognak neki örülni a gyerekeink, 500 családot látunk el. A Körös Vidék Alapítvány elnöke, valamint a Csaba Gyöngye Kulturális Központot turisztikai igazgató helyetteseként képviselő Opauszki Zoltán elmondta, hogy több éve szerveznek hasonló kezdeményezéseket az adventi időszakban. Tudjuk, hogy itt biztos, hogy megvan az a szakmai háttér, és az a lélektani elem is ebben, az az empátia, amely lehetővé teszi azt, hogy olyan embereknek juttassák el ezeket az adományokat, akik erre valóban rászorulók, és ezt olyan módon teszik, hogy őket ezzel föl is tudják emelni. A Családsegítő Központ vezetője kiemelte, hogy az adományközvetítés régre nyúlik vissza, ami a szociális munka egyik kiemelt területe. Mint mondta, az adományozási kultúra alappillére, hogy minőségi eszközöket, ruhákat kapjanak a rászorulók. Meg kell ragadjam az alkalmat, hogy Békés Csaba város vezetésének mi nagyon hálásak vagyunk, mert hogy az adományok közvetítése az egy nagyon-nagyon régi szociális munka, és egyik leghatékonyabb eszköze a szociális munkának az adomány közvetítése. Az adományozási kultúrában az is beletartozik, hogy mi hogyan közvetítjük az ellátottak felé, de az is beletartozik, ahogyan hozzák hozzánk, ahogyan átvesszük ezt az egészet. Tehát ez egy nagyon összetett dolog, és ha mindenki a legjobbat teszi bele, akkor ez egy nagyon jó dolog tud lenni. Hozzátette, jelenleg 500 család tartozik az intézmény szárnyai alá, akik állandó segítségre szorulnak, többen ezekből az adományokból kapnak ajándékot karácsonyra. A Békés Megyei Népművészeti Egyesület szombaton tartotta ünnepi közgyűlését. Az eseményen az idei tevékenységük és a jövő évi terveik bemutatása mellett különböző kitüntetésekkel ismerték el az egyéni alkotók és közösségek munkáját. A Békés Megyei Népművészeti Egyesületnél évek óta hagyomány, hogy december közepén tartják meg évzáró közgyűlésüket. Alapvetően az Egyesület tagsága mindig rendezvényeken, eseményeken találkozik, ahol valamilyen kiszolgálja a közönséget, és önmaga ugyan beszélgetnek, de nem beszélünk sokat az Egyesület munkájáról. Itt viszont megpróbáljuk összegyűjteni az egész évben végzett munkánkat, és mintegy nagy csomagot letenni a láthatatlan karácsonyfánk alá. Az ünnepi közgyűlésen 6 kategóriában jutalmazták az egyesületi tagok idei munkáját. Az év közössége díjat 2023-ban a mezőberényi hímző szakkör kapta. Díszítő művészeti szakkör, a hímző kultúrát ápoljuk, a Kárpát-medence hímző kultúráját elsősorban, de különös tekintettel vagyunk a mezőberényi hagyatékra, hiszen Mezőberény egy olyan város, ahol rendkívül gazdag hagyaték van. A hímzőkultúra tekintetében is, a paparagások tekintetében, a szőttesek tekintetében is. Az ünnepségen a Békés megye népművészetéért életfa, a Békés megye népművészetéért, a jövő nemzedék tanításáért kitüntetéseket vehettek át. Elismerték a jövő személyiségét, és egy háziasszony díjat is átadtak.
Folytatódott a Csabai Advent program sorozata Szent István téren. Hétfőn a Ligeti Sori és az Evangélikus Ovoda fellépő csoportjai szórakoztatták az érdeklődőket. Csengettyűk szavával, karácsony csilingel, így szólt a Csabai Advent programsorozat hétfő esti eseményének címadó mondata. A Szent István téren megrendezett adventi események immár negyedik hete zajlanak. Ezúttal a Ligeti Sori és az evangélikus óvodások hozták el műsoraikkal az ünnepi hangulatot. Természetes, hogy ezt nem lehet, hogy ne ragadjon át ránk, és tényleg egy kicsit segít úgy helyre tenni a dolgokat, hogy halló, álljunk meg egy kicsit, és foglalkozzunk ezekkel a fontos dolgokkal. Úgyhogy ezek a kis mindennapi kreatív foglalkozások, és az, hogy megbeszéljük, hogy mi történt aznap az adventi készülődésbe, úgy minket mindig visszazökkent. Az evangélikus óvodások előadását egy különleges zenei formáció, az intézmény pedagógusaiból összeállt együttes kísérte, fogalmazott Köves Kuti Péter, az intézmény igazgatója. Az óvodásokkal egy tanári és lelkészi zenekar is együtt fog ma szerepelni. Sok évvel ezelőtt azt tapasztaltuk a tantestületben, hogy többen játszunk hangszeren, és alakítottunk egy zenekart. Azzal a tervel, hogy rendszeresen összejövünk és különböző iskolai rendezvényeken fellépünk. Az óvodások műsorában karácsonyi versek és adventi dallamok hangzottak el. A Csabai Advent programjai december 23-án érnek véget a főtéren. A Lencsési Közösségi Ház adventi programsorozatának részeként évadzáró koncertet rendeztek hétfőn. Az eseményen a Közösségi Ház 40 éves nyugdíjas klubját köszöntötték. Az 1983-ban alapított csoportnak jelenleg 60 tagja van. A klub vezetői posztjáról leköszönő Valak Jánosné elmondta, mindig változatos programokkal és klubfoglalkozásokkal igyekeztek színesebbé tenni az idősek mindennapjait. Különböző városokba mentünk, Budapesten megnéztük a különböző múzeumokat, népművészeti múzeumot, a zeneházát, az országházat, Margit-szigeten, a Dunapartokat végigjártuk, a vár nevezetességeit megnéztük, tehát ezeket nagyon szerették, de mindemellett a szellemi vetélkedőkön is részt vettünk. A jubileumi évfordulót középpontba helyező esemény évadzáró koncert is volt egyben. A zenei programot a Bartók Béla Zeneiskola tanárai és diákjai biztosították. A koncert része volt a Közösségi Ház adventi rendezvény sorozatának. A kertbarát körünknek pálink és bormusrája, ezen kívül gasztrojelleggel volt a Paleo Klubunknak különböző ételbemutatója. Ezek mind nyilvános rendezvények voltak, de mondjuk a múlt hét végén például volt Bakelitbőrze egyszerre, akkor volt Zsíros Andrásnak a stand-up komédia, volt Csakszim után Kerekes Attilával, most pedig épp a 40 éve fennálló nyugdíjas klubunkról emlékezünk meg egy karácsonyi koncert keretében. A városvezetés részéről Szarvas Péter polgármester is tiszteletét tette az eseményen. Persze sokszor büszkék vagyunk arra, hogy mi épült meg egy adott évben, vagy egy 5 éves ciklusban, de magam részéről a egyik legnagyobb büszkeségem, hogy se szerint, se száma a városban működő aktív közösségeknek. Különösen az időskorúakat, a nyugdíjasokat összefogó közösségeknek. Az ünnepi rendezvényen a Mohácsi Mátyás kertbarátkör vezetőségi tagjai és a természetjáró kör képviselői is köszöntötték a megjelenteket. Győzelemmel zárta az évet a Békési Férfi Kézilabda Klub. Padla József együttese szombaton a Budai Farkasok együttesét fogadta az NB1B15. Fordulójában. A tavaly még élvonalban szereplő Budai Farkasok ellen zárta az évet a világos kék mezes békési együttes. A mérkőzés első félideje szorosan alakult, hiszen a vendégek a szünetben 15-13-ra vezettek.
Padla József vezetőedző a szünetben feltüzelte játékosait, mert 4,5 perc alatt egy 4-0-ás szériával már a Békés birtokolt 2 gólos előnyt. Ekkor 17-15 volt az állás. A budai farkasok együttese innen már nem tudott fordítani. Gyakorlatilag a mérkőzés végéig állandósult a békésiek 2 gólos előnye. A viharsarkiak végül 31-29-re nyerték a találkozót. Kettős érzetem van, az egyik az negatív, a másik az pozitív. Azt azért tudni kell, hogy mi körülbelül 1 hónapos csapat vagyunk, tehát a 2 belső meghatározó játékosunk 1 hónapja van, így 4. meccsük volt így együtt, úgyhogy van mit fejlődnünk. Szerintem jó mérkőzés volt, jól küzdöttünk, az első félidő a miénk volt, másik félidőben előjött az összeszokottság, jobban összeszokott csapat a Békés. A Békés 15 lejátszott mérkőzéséből 9-et megnyert, 2-n döntetlent játszott, míg 4 találkozón vereséget szenvedett. Az együttes jelenleg 20 ponttal az 5. a tabellán. Hát végig nagyon szoros és kiegyenlített mérkőzés volt. Tudtuk, hogy a budai farkasok azért tavaly még az első osztályban játszottak, tehát az a gyorsaság, az a játéksebesség, amit képviselnek, attól függetlenül, hogy a csapat szerkezete változott, attól függetlenül jelen van. Ezt kaptuk is tőlük, úgyhogy igazából folyamatos rotáció mellett végig presszionáltak minket is, és folyamatosan rendezetlen védelem elleni támadásokat, kontrákat játszottak, úgyhogy nagyon fizikális mérkőzés volt. Január 10-e és 28-a között rendezik meg a férfi kézilabda Európa-bajnokságot Németországban, így a hazai bajnokságokban 1,5 hónapos szünet következik. Az NB1B küzdelmei már február 2-án folytatódnak majd, amikor a Békés a Rákosmentét fogadja hazai pályán. Híradónkat látták, további híreinket és korábbi műsorainkat megtalálják a behír.hu oldalon. Köszönöm figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk, viszontlátásra!